esztétikai nőgyógyászat témakörben egy kényes témával fogunk foglalkozni, a kisajjaplasztikáról beszélünk. Egyes hiedelmekkel ellentétben ez nem egy vékony ajaknak a megnagyobbítását jelenti, hanem a női nemi szerven a hüvelybemenetet elzáró, közvetlenül eltakaró kis vékony bőredőnek a kóros megnagyobbodása miatt végzett beavatkozást. Milyen panaszt okozhat a hölgyeknek ez a kórosan megnagyobbodott rész? Becsíphődhet különböző aktivitásokkor, mint például szexuális élet, egyes sporttevékenységek, illetve olyan mértékben átlátszódhat a fehérneműn, vagy a bikinén, hogy az pszichésen nagyon zavarja a pácienst. Hogyan zajlik ez a beavatkozás? Klinikánkon ambuláns keretek között végezzük lézerrel, körülbelül 2,5 óra, külső varratok nélkül, és teljes gyógyulás 3-4 hetet vesz igénybe. Mindent rendben találunk, akkor utána folytathatja a páciens a normál hétköznapi életét.